Között. Nagyon ügyes vagy, szuper! Rozi az egyik terápiás kutya. Éppen azt mutatja meg stábunknak, hogyan kell szlalomozni. Ő az egyik fontos segítője a kutyával egy mosolyért alapítványnak, ami idén ünnepli alapításának 10. évfordulóját. Az alapítvány állatasszisztált foglalkozásokkal segíti a gyerekeket és a beteg felnőtteket. 2011-ben, pontosan 10 éve májusban volt az első terápiás kutya vizsga. Dr. Juharos Ágota, a kutyával egy mosolyért alapítvány titkára, akkori két kutyájával kezdte megismertetni itt Kecskeméten a pedagógusokat, gyógypedagógusokat ezzel a módszerrel. Onnan jutottunk el oda 10 év alatt, hogy most aktív 53 vizsgázott segítőkutya párosunk van, de körülbelül 70 kutyát vizsgáztattunk ez alatt az idő alatt. Nyilván többen már ugye elmentek közülünk, többen nyugdíjasok, úgyhogy így összesen ennyi kutyával és annak a kiképzésével szereztünk tapasztalatot az elmúlt 10 évben. A terápiás kutyák elsősorban mind motivációs társ vesznek részt a fejlesztési területeken, akár gyerekek, akár felnőttek foglalkozásairól van szó. Ez lehet a gyógypedagógia területe, lehet a rendes általános iskolákban egy sima óra, egy olvasásóra, egy írásóra, de lehet egy felnőtt embernek a gyógytornáját segíteni, hogy az jobban menjen, szívesebben csinálja, élvezetesebb legyen, élményszerűbb, vagy egy agyvérzésen, vagy egy sztrókon átesett embert megtanítani újra beszélni, amihez motivációs társ lehet a kutya jelenléte, hiszen a kutyának ez a feltétel nélküli szeretet, amit tud adni a bármilyen kliensnek, akihez odavisszük, ez motiválja őket arra, hogy a feladatokat jobban elvégezzék, illetve egyáltalán kibillenjenek abból a depresszióból, például időseknél ezt nagyon jó ki tudjuk használni, hogy egyáltalán hajlandóak legyenek csinálni a feladatokat. A gyerekeknél egyértelműen maga a jutalmazás is a kutyával történik, trükköt kérhetnek tőle a jó feladat megoldásért, és ugye ehhez a kutyákat ki kell képezni úgy, hogy ők ezeket a trükköket végrehajtsák bárkinek, minden körülmények között figyeljenek a gazdára, figyeljenek a kliensre, és a feladatokat végrehajtsák, és így tudnak tulajdonképpen örömet és motivációt jelenteni. Fajtától függetlenül foglalkoznak a kutyákkal. Azonban fontos szempont az állat habitusa, temperamentuma. Érdemes minél fiatalabb korban elkezdeni a kiképzést, ez a maximum 2-3 éves kort jelenti. Az elmúlt 10 évnek az egyik nagy hozadéka, illetve hát amit el tudtunk érni, hogy saját kutyaiskoláink vannak, most már mondhatom országszerte. Itt Kecskeméten az elmúlt 6-7 év óta van úgymond saját kutyaiskolánk, és ezt ugye fejlesztjük, és most egy komplett segítőkutya kiképző központtá tudtuk alakítani az elmúlt évek során. Ezen kívül Baján, Mohácson, Szegeden és most már Szolnokon is van az alapítványnak kiképzője, akik ott saját kis csoportot külön az alapítvány nevében kutyaiskoláztatnak. És hogyha jelentkezik valaki, hogy van kutyája, abból szeretne terápiás kutyát, vagy szeretne terápiás kutyát kölyök kutyából, akkor ehhez kér segítséget. Mindenképpen fontos, hogy ilyenkor forduljanak szakemberhez, hiszen, mivel mondtam, nem minden kutya alkalmas, és a temperamentumától függ, hogy alkalmas-e. Így ugye, ha kölyök kutyát erre a célra akar, akkor azt ki kell választani. Erre ugye a kiképzőink egy kölyök tesztet elvégeznek, és segítenek kiválasztani, hogy jó eséllyel melyikből lehet terápiás kutya majd. 2 évig tart, mire teljes kiképzésen részt vesznek a kutyusok. A kiképzés előtt egy tesztet kell elvégezniük, amely azt hivatott felmérni, hogy van-e bármilyen agresszió a kutyában, mondta el dr. Juharos Ágota. Az elmúlt 10 évben nagyon sok olyan pillanat volt, amely tovább vitte őket. Egy gyógypedagógus, akihez jártunk, rájött, hogy ez mennyit jelent a tanítványainak, és ő saját maga szeretne terápiás kutyát. Tehát ilyen most van, nem is tudom, több mint 10 pedagógus, illetve gyógypedagógus fölvezetünk van, aki saját maga képzett kutyát, mert látta ennek a jó hatását. De azok a gyerekek, akik a kutya jelenlétére szólaltak meg, vagy mondták ki az első értelmes szót, akár 10-11 évesen egy addig nem beszélő autista gyerek például, de mesélhetném azt is, hogy mozgássérült kislányt hogy tudtunk visszahozni úgymond és a családját az életbe, és hogy tulajdonképpen a pörgésbe, és hogy hogyan nyílt ki, és az önbizalma hogyan növekedett attól, hogy a kutyáját irányította és megtanult vele bánni, és hogy milyen önbizalmat ad ez bárkinek, a gyereknek, aki ezzel foglalkozik. Konkrét példát nem tudnék fölmondani, de elmondani, mert
minden nap van, és tulajdonképpen ebbe pont az a csodálatos, hogy minden órán van egy ilyen csoda, ami megtörténik, és hát ezt 10 évre visszamenőleg nem lehet felsorolni, de ha csináljuk, akkor minden órán van valami, amit el lehetne mesélni, hogy ez most milyen jó volt. Ami mérföldkövet jelentett még az alapítvány életében, hogy az elmúlt 10 évben, hogy a terápiás kutya képzésen túl az egyéb segítő kutyák, tehát mozgásérő segítő, személyi segítő kutya képzésbe is belekóstoltunk, és 2017 óta olyan kiképzőink vannak, akikkel ezt tudjuk is csinálni, és ugye eddig vizsgáztattunk 9 személyisegítő, illetve egy mozgássérült segítő kutyát is, ami megint egy másik nagy élmény. Ez amiatt is fontos számukra, mivel az embereknek egy olyan állatot tudnak adni, ami a mindennapjékban, saját otthonokban segíti őket, és ezzel az ő életük is komplexebbé válik.